Jaj, van egy kis gond! Szedjél már ki! Szedjél ki! Szedjél ki! Ne! Ajaj, ebből baj lesz, be van akadva, ne! Easy, szóljatok. Jaj, fogd meg! Fogd meg a dagi! Fel, Le. le, fel. Azt a az mi volt? Kapd el! Kapd el! Keep reset. Reset! Fogd meg! Ez ki? Félre! Lőd félre! Lőd már le! Lőd már le! De a feje, jön a feje! Itt a feje! Fogd meg a fejét és edd meg! Azért megerősz! Ez felrobban! Bazd meg! De mit csinál? Mi az, amit csinálok, bazd meg? Lőd rá! Sziget miért jött el? Ilyenkor mi van? Menjünk ki a Firefix-en. Ne! Azt a kurva! Na most tudom le az IPC-vel, de most komolyan. Azaz, kurva! Fogd már meg! Fel! És azért lesz! Faszom, kurva! Büdös kis baba, geci! Menj a faszomba innen, te! Hol vannak a kávék, amiket bedobál? Mi a fal? De te hülye vagy! Ez az új mobil. Bazd meg, ki kell húzni! Bazd meg! Az jó! Felálltam. De ez mi van? Visszalagult a vízbe! Vagyok, lehet, tesó, lehet. Mi van? Mi van? De te figyelj már! Szerintem pont kifagytam, amikor láttam, és az... Ne olyan hüvé, hogy a gép egy miatt kibagolt. Nem már innen, bazd meg. Ádám nem valami orra. Mi van? Nekem nincs itt. Én most... Bazd meg. 8, 9, 10. Elbasztam! Ennél vagyok kapnyom. Imádtam a faszt! Menj a faszomba, milyen takony geci vagy, bazd meg. Azaz, múnoljál, bazd meg, hülye nyomorék fasz. Mi van? És nem láttam al. Hopp. Várjatok. Húzzat, és... Jó, az egy full... Ah, 500. Hogy mondod? De megyek. Nagyon megyek. Viszem előre. Kicsit gyorsabban. Nagyon viszem, nyugi. Jó! Bazd meg! Juhú! 3-6. Geci van! Ablakot Ja, Rubik. Ó, hát ezt meg te megoldod. Azt a kurva. Vigyázz, hogy ez... Fölösleges. De micsoda? Nagyon pumpálod, Rocsi. Hát nem tudom, láttam, ami fog történni. Edd meg a faszom. És ez nem bomba, ez könyvgál! Szájbe. Menj a faszomba! Mekkora mákos kurva! Szogletes kukas elég, geci! Gyerünk, Jaj! Srácok, nem kellett volna. What? Lehet rá kellett volna kötni, vagy valami ilyesmi. Mi a fasz? Ne magam mellé rendesen. Kapra cigányok, dikdezsiványok, mellettem a család, preszkessen el. Itt van egy... Itt van egy fó! Itt a következő. Stella! Jól vagy?
Rolesz, Igen. gyere már. Mi a helyzet? Segíts már ezt a tévét megemelni. Itt voltam az előbb, mekkora tévét is el lehet vinni. De az a vicces, hogy már nem írja, hogy kihez kell. Jó, baszd meg. Nem, mert csak bebaszott reppelt megint. Ja, baszd! Meg de... Ez... Miért? Hú, az nagyon nem jó. Szeretem a használatokat. De De nem. úgy rontod el! Nem tudom. De komolyan. Te ráadásul így! Fel... Ez az. Mi a fasz? Ez a sárgás gól! Ez gól! Elfaszodjál meg! A faszom! A golmi baby! Add már ide, bassz meg! Emeld már meg! Emeld már meg! Baktál már ilyen? Kaptain Mokó segédmakar állati ügy. Jól teszi.